Sziasztok! Ez a Workmania, én Tamás vagyok, és ezen a héten abban a megtiszteltetésben lesz részünk, hogy a Workmania történetének az első svájci óráját fogjuk bemutatni nektek most. Az első igazi svájci óra, ami ugye nálunk japán órás blokként azért nem túl gyakoriak a svájci órák. Népszerűségükkel nincsen baj, semmi bajom a svájci órákkal, de egyszerűen én a japán órák irányába orientálódtam, azokat ismertem meg, a svájci órákat annyira nem, szerkezeteket, típusokat, gyártói csoportokat, márkákat csak érintőlegesen, úgyhogy én inkább maradnék a kaptafánál azért majd a japán óráknál, viszont most lehetőségem nyílt arra, hogy bemutassak nektek egy Edox órát. Az Edox 1884 óta nyomja Svájcban. Ugye itt is azért van egy kis japán párhuzam, 1881-ben alapította Kintaro Hattori Seikót, 1884-ben pedig megalakult Svájcban az Edox. Úgyhogy nem egy mai cégről van szó, hanem egy nagymúltú családi cégről. Ugye Svájc is inkább a kisebb családi vállalkozásoknak a hazája volt, manapság meg ezeket vásárolják fel jó eséllyel a multik, de maradjunk annál, hogy az Edox az egy családi vállalkozás. Az óra, amit bemutatunk, azért ilyen érdekes csomagolásban van, amit egyébként dryboxnak hívnak. Ez egy abszolút vízálló, ütésálló és, ahogy mondani szoktam, mindenálló csomagolás, mert ez egy olyan órát rejt magában, ami önmagában is nagyon sokat kibír. 320 méteres vízállósága van ennek az órának, ez egy búváróra, ebből már lehet érezni, ami ebben a dobozban van, és azért ez egy elég komoly fegyvertény, úgyhogy nyissuk is ki végre ezt a dobozt, és nézzük meg, hogy mi van benne. Maga a doboz egyébként tényleg mindent kibír, üthető, vágható, dobálható. És akkor itt van a doboz, és itt van az óra is, azért mutatom egy kicsit. Ez egy igazi unboxing, az óra az nem volt még kicsomagolva. Az óra az Edox North Sea 1978-as modellje. A Edox modelleket, amennyire sikerült felderítenem, ezeket a búvárórákat különböző évszámokhoz, illetve különböző eseményekhez kötik. Ezek az események, az északi-tengerhez kapcsolódó események, ezek az északi-tengeri olajbányászatnak a hőskorával kapcsolatosak, és azért itt olyan emberi teljesítményekről volt szó ezeknél a merüléseknél, amikhez kapcsolódnak ezek az órák, amik átlagember számára elképzelhetetlenek, kivitelezhetetlenek, kibírhatatlanok lennének, illetve az átlagember józan észre végig gondolva neki se állna egy jeges, viharos tengerbe 320 méter mélyre merülni egy búvárruhában. Tehát azért az északi-tengeri búvároknak a legnagyobb tisztelet jár, és ezt a legnagyobb tiszteletet az Edox meg is adta nekik azzal, hogy több modellt is szentelt az emlékükre. Az 1978-as modell, ahogy látszik is a kis füzetkéjén, ez a The Inverse Moon Landing, vagyis a fordított holdra szállás alcímet kapta. Ugye 1969-ben szállt le az Apollo 11 a Holdra, az volt az első olyan holdra szállás, ahol ember járt a Holdon. Előtte ugye nem tudjuk, hogy volt-e már ott valami, de ez egy másik történet. Szóval 1969-ben az Apollo 11 leszállt a Holdra, majd 1978-ban történt meg ez a fordított holdra szállás nevű esemény, ahol a norvég északi-tengeri búvárok jeges vízben palackkal 320 méter mélyre merültek. A 320 méter az rendkívül nagy mélység. Lehet, hogy ma, amikor a búváróránktól elvárjuk, hogy 200 méteres vízállósága legyen, akkor a 320 méter nem tűnik olyan soknak, de higgyétek el, hogy a 320 méter az egy búvárnak emberfeletti teljesítmény. Úgyhogy ennek állít emléket az Edox ezzel az órával, és ebbe a kis füzetkéjébe egyébként mindent szépen leír róla, hihetetlenül és nagyon hideg volt a víz, több mint 300 méter mélyen kellett a sötétben, és ez alatt a hihetetlen nyomás alatt dolgozni a búvároknak. Ugye itt a nyomás 30-szor akkora, mint a felszínen, ez tényleg elképzelhetetlenül nagy nyomás, ami bátorságot és tényleg egy komoly fizikai állóképességet is igényel. Úgyhogy
Ezeknek a búvároknak köszönhette aztán Norvégia azt az elképzelhetetlen gazdagságot, ami a nyakába szakadt. Az egész norvég gazdaságnak és az egész norvég jólétnek az alapja ugye mai napig az olaj, és az olaj pedig nekik, ezeknek a búvároknak volt köszönhető, hiszen ha nincsenek emberek, akik lemennek 320 méter mélyre, akik végrehajtják a fordított holdra szállást, akkor nem lesz olaj se Norvégiában, és nem tartana ma ott Norvégia, ahol. Az 1968-asnak elnevezett modellről mindent megtudunk ebből a kis füzetkéből. Ugye több szíjjal érkezett, látjuk a másik szíjjal felszerelve is. Itt van egy kis leírás arról, hogy 320 méter a vízállósága, hogy PVD bevonata van a rozsdamentes acéltoknak a nagyobb ellenállóságért, és hogy az úgynevezett kaliber 80-as automata szerkezet, mechanikus automata szerkezet van benne. Kaliber 80-nak próbáltam utána járni, jó eséllyel ez egy Sellita SV200-as, ami benne van. Esetleg találtam még arra vonatkozó infót is, hogy lehet, de jó eséllyel SV200 van benne, amivel az égvilágon semmi probléma nincsen. Egy teljesen normális, átlagos, jó minőségű szerkezet ebben az árkategóriában nyilván, hiszen azért nem szabad összehasonlítanunk egy 1500 euró értékű órát, ennek az órának a Edoxnak a honlapján 1500 eurós ár van megadva. Ez nyilván le kell fordítanunk magyarországi viszonyokra, 500 000 forint környéke, tehát ebben az árban azért ne várjunk el ennél komolyabb szerkezetet. Egy teljesen korrekt szerkezet egyébként. Annak idején a Workmanián, sőt nem annak idején megtaláltuk még most is azt a cikket, méréssel hasonlítottunk össze ETA alapkalibert, Seiko alapkalibert, és ha jól emlékszem, akkor talán Miyota alapkaliber volt. Igazából nagy eltérések nem voltak közte, mindegyik jó volt. Úgyhogy kis karbantartással ezek a szerkezetek nagyon-nagyon sokáig elmennek. Itt olvasható ugye a kis füzetkében minden egyéb műszaki adat is róla. 43 mm-es az átmérője, ami lelövöm a point, előre nem látszik rajta, tehát nem tűnik egyáltalán nagynak, hanem egy tökéletes méretű órának tűnik. Ugye itt is a kaliber 80 föl van sorolva, a rozsdamentes acéltok bevonva szürke PVD-vel, és ugye a hátlapba gravírozva van a speciális North Sea Diver logó, ami gyakorlatilag egy búvársisakot jelent, egy ilyen nyíllal, amit rögtön megmutatom. Ugye menetzáras korona, karcáló kerámia, lünetta, ami azért már egy picit mégis komolyabb, a 320 méteres vízállóság, ami igen komoly, azért már egy búváróránál az már bőven a középkategória fölött van vízállóságban. 2 darab szíj, egy szíjjal érkezik, ugye ez a sötétebb színű, és van egy szürkének mondott, én szerintem ez simán barna. Ilyen bézses, szürkés barna színű tok, bocsánat, szíj. Én inkább annak mondanám, de a leírás szerint ez szürke. 14 mm-es a vastagsága a toknak, ami megint csak nem látszik rajta egyébként, de rögtön megnézzük ezt is, és 120 g maga az óra. A 120 g csak viszonyításképpen egy Seiko Monster, ami szintén egy búváróra, és nem különösebben nagy méretű darab, de azért egy elég zömök darab, az 220 g fémszíjjal. Úgyhogy ez a 120 g, ez egy nagyon normálisan, kényelmesen viselt. Ugye 100 g alatt már kifejezetten könnyű egy óra, a 120 g pedig egy nagyon kényelmes modell. Hát itt van maga az alapító, annak idején valószínűleg egy jóképű fickó lehetett, most inkább egy kicsit furcsának mondanám, de azért ez 140 évvel ezelőtt volt, úgyhogy nagy tisztelet neki azért, hogy megalapította ezt a céget. Egyébként érdemes fölmenni az Edoxnak az oldalára, és el lehet olvasni, hogy egy love storyból indult gyakorlatilag a cég. A feleségének a 25. születésnapjára készített egy zsebórát, és ebből lett aztán az Edox. Vagy így volt, vagy nem, de minden esetre a történet az kedves. És hát ugye itt az eredeti Delfin, ami ez az egyik legendás modellje az Edoxnak, 1961-es, innen származtatják az összes búvárórájukat, ezre is azért megemlékeznek. Hát ez is egy klasszikus búváróra, úgyhogy ez egy hivatalos certificate arról, hogy ez az óra, ez egy eredeti Edox North Sea 1978 Inverse Moon Landing
és még aláírás is van rajta, ami valószínű már a mostani CEO-tól és nem az eredetitől származik. Van hozzá ugye egy nemzetközi garanciakártya, nyilván ennek még nincsen kitöltve, ahogy el lesz adva, akkor azonnal ki lesz töltve hivatalosan, és onnantól kezdve van rá garancia. Jó esélye 3 év, amennyire a mostani garanciális szabályok megkövetelik. Maga a doboz egyébként így néz ki, belülről egy ilyen erős szivacs bélése van, egy ilyen kis szivacs részebben vannak belemarva a különböző kis helyek. Ugye kapunk hozzá még egy szíjat, bőrszíjat, aminek több előnye is van. Egyrészt nagyon jól néz ki, ennek a csatja is fekete PVD-vel van bevonva, vagy rendes fémcsat. Erről most, ha nem haragszatok meg, nem húznám le a fóliát, viszont azért azt megmutatom, rögtön ráközelítünk, hogy az Edox logó az bele van gravírozva ebbe is. Úgyhogy, és maga a fémszíj, egy bőrszíj, bocsánat, egyébként természetesen Edox logóval készül, és gyors záras csattal, quick release, ki hogy nevezi, ami a legnagyobb találmány az óraiparban, az egyik legnagyobb találmány. Az óraszíjak terén szerintem mindenképpen a legnagyobb, mindenféle szerszám nélkül, egy mozdulattal leveszed, egy mozdulattal felteszed, és van gyakorlatilag egy új órád. Úgyhogy ennek itt van a helye, az órának pedig itt van a helye, és akkor most már vegyük ki végre az órát, mert azért mégiscsak az egész videónak ez lenne a lényege. Ugye egy kis fityegő, ez is minőségi, tehát nem csak egy ilyen kis akármilyen lapocska, hanem tényleg egy rendes műanyag fityegő, ahogy kell. És akkor nézzük, ez is szintén ilyen kőkemény szivacsból van, ami tök jó, mert tartja rendesen az órát. És ugye eredetileg pedig ez a sötét színű bőrszíj van az órára föltéve, és egy ilyen fólia van rajta, amit most már levennék róla, mert és félre is tesszük, mert attól aztán semmi nem látszik az órából. Hát első ránézésre, így a kamerán keresztül lehet, hogy úgy tűnik, hogy nem látszik belőle semmi, de valójában egyébként így normál fényben ránézve teljesen jól működik. Megmutatom rögtön ezt is közelebbről. Hát körülbelül így néz ki. Alul van egy Nordsea és 1978 logó, az 1978 pirossal, ami szerintem kifejezetten jó ötlet volt, nagyon földobja az órát. Az indexek, a logó és az egyéb feliratok azok szürkével vannak ráírva, és a mutatók pedig, csak így tudom megmutatni, mert a villanyt lekapcsolni az kicsit bonyolultabb, higgyétek el, hogy szuperluminovával vannak festve, vagyis foszforeszkálnak, ugye, és nem fluoreszkálnak, vagy mindenféle néven szokták őket említeni, foszforeszkálnak szépen a sötétben, és az óra pedig nem megy, hiszen nem volt fölhúzva még szerintem gyakorlatilag soha. Menetzáros a korona, bocsánat, jövök ide, hogy lássátok, menetzáros a korona. Azt például nem tudom, hogy tudtátok-e, hogy azért az Edoxnak olyan szabadalmak vannak a birtokában, illetve olyan szabadalmakat talált ő fel, vagy ki, vagy egyeztetett be egész pontosan, mint a dupla tömítés a koronazáron, ami nyilván a vízállóságát növeli az órának, hiszen ezeket a 320 métereket azért valahogy el is kell érni. Szóval azt kell, hogy mondjam, hogy japán óra ide, japán óra oda, azért a svájci órákban is van, sőt nyilván nem csak van, hanem az összes svájci óra normálisan el van készítve, de tényleg egy abszolút korrekt kidolgozás, egy abszolút komoly minőségű óra, ugye szárcsiszolt felületek, a kis letörések azok tükörpolírral, a tokfülek között tükörpolírral, de olyan, hogy nagyot esik rajta a napsugár. És majd rögtön megnézzük a hátlapját is, még egy kicsit csodáljuk a számlapot. Hát van rajta mit csodálni, szerencsére fekete dátumtárcsa jár a fekete órához. Azért ilyen szinten én nem hiszem, hogy van olyan óragyártó, aki elköveti azt a hibát, hogy simán bedobja a fehér dátumtárcsát, mert éppen az volt a raktárban. Azért szerintem itt már
mert azért figyelnek ezekre a dolgokra. És ugye ez pedig a Lunetta, ami nem ketyeg, hanem ropog. Ami kicsit érdekes, én jobban szeretem azokat, amik kicsit úgy ketyegnek, mintha egy fegyvert fordítanál éppen el, vagy húznál fel. Ez egy kicsit ilyen ropogós, viszont ami tény és való, hogy rendkívül stabilan, erősen tart. És akkor nézzük meg a koronát is. Szépen jár, szépen könnyen vissza is lehet tekerni. Azt ugye tudod, hogy nem kell megtépni a koronát, csak úgy szépen ráhúzni, hogy azért tartson, de ne deformálódjanak el a tömítések benne. Ha csak nem merülsz 320 méter mélyre, akkor még egyet fordítsál rajta, de normál esetben nem kell. És nézd, be van zárva, a logó is tökéletesen áll. Ez vagy véletlen, vagy tényleg ennyire figyelnek rá, hogy az óra tökéletes legyen. Nagyon fotogén az óra egyébként, itt is látszik a kis tükörpolírozott felület. Az ilyen kis apróságok azok egyébként, amik ennyire látványossá tesznek egy órát. Sokszor nem is veszed észre azt, hogy miért ilyen látványos az óra, miért tetszik annyira, miért olyan a formájátoknak, amilyen. Egyszerűen csak azért, mert ezekkel a kis apró, úgymond trükkökkel, vagy kis apró részleteknek nevezném inkább, tényleg nagyon sokat lehet játszani az órának a megjelenésével. És akkor nézzük egy picit az órának a hátulját. Ugye rögtön be van csatolva gyárilag, mivel bőrszíj és nem volt még használva, egy picit nehézkesen mozog, de majd nem csatoljuk vissza, mert egyébként is sajnálom ezt a szíjat. A szíj az egy picit merevnek tűnik, főleg itt a felső része, az alsó részeit már nem, de igazából a felső része az mindegy, hogy mennyire merev, mert az annak úgyis tartani kell, de összességében ne egy puha szíjat képzeljétek el, hanem egy elég masszív és trapabíró szíjat. Én elkövetem azt a szentségtörést, hogy ezt a műanyag fityegőt csak azért veszem le róla, mert egyrészt ez egy unboxing videó, és abba belefér, hogy ezt levegyem, másrészt pedig nem zörög, és ne adj Isten nem karcolja meg a csatot sem. A csat szintén fekete PVD bevonattal, és szintén benne van az Edox logó. Az Edox logó egyébként egy homokórát ábrázol. Gondolom nem kell részleteznem az összefüggést a homokóra és az óraipar között. Az időmérésnek az egyik jelképe. Ezt választotta annak idején Monsieur Edox a cég logójának. Ezt egyébként most csak viccből mondtam, hogy Monsieur Edox. Az Edox az a ókori görög nyelvben az időmérést jelenti. Tehát az Edox azt jelenti ógörögül, hogy időmérés. Úgyhogy ezért ez lett a neve. Az alapító úriembernek a nevének a kimondásával nem kísérleteznék, mert a franciám az nem túl acélos. Úgyhogy maradjunk annál, hogy Monsieur Edox. Hát az óra így néz ki oldalról. Ugye 14 mm vastag. Én azért a 14 mm vastagságot elhiszem, biztosan annyi, de egyáltalán nem érezni. Nem érezni, hogy ez az óra 14 mm vastag lenne, hanem egy ilyen nagyon, nagyon kis kényelmes vastagsága van. Ugye így néz ki a másik oldaláról. Egy kifejezetten szimpatikus óra egyébként. Árérték arányban is azt kell mondjam, hogy így a kidolgozási minősége, ami látszik belőle, az kifejezetten jó. Úgyhogy én szerintem most a Lunettát akarom közelről megmutatni. 320 darabos limitált kiadású modell, aminek 1960 valamennyi a cikkszáma. Azt egyébként a chronometer.hu egyik videójában láthattátok, nézzétek meg azt a videót is. Ott egy picivel azért részletesebben fogják elmondani a srácok a tudnivalókat a svájci órákról szakértőként, én pedig egy kicsit innen a pályaszéléről bekiabálok a svájci órák világába, de összességében szerintem ezzel nincsen gond. Egy picit én más, ezt is leveszem, hogyha nem haragszatok meg érte, mert egyrészt ugye az unboxing videóknak ez az egyik szépsége, hogy szépen kicsomagoljuk az egész órát, másrészt pedig ez egy abszolút puha műanyag,
ami aztán szépen vissza is fogunk tenni. És ezt azért vettem le a hátuljáról, hogy meg tudjam nektek mutatni ezt a hátlapot. Erre azt tudom csak mondani erre a hátlapra egyébként, amit annak idején a Dan Henry búvárórájára, a szuper kompresszor stílusú búvárórájára, ami egy darabig nálam volt. Ott is azt tudtam mondani, hogy ezt a hátlapot ezt így nagyjából kötelezővé tenném az összes óránál, hogy minimum ilyen minőségű hátlapokat készítsenek. Ez tükörpolír, vagy fekete polír, ugye ezért nevezik fekete polírnak, mert így tükrözi vissza a sötétebb felületeket, teljesen feketének tűnik. A feliratok a hátulján, The Inverse Moon Landing, ez ugye a fordított holdra szállás, a North Sea 1978, és Special Edition. Ez az óra Special Edition, nem Limited Edition. A kronométeres videóban láthatjátok a 320 darabos limitált kiadást, ez pedig egy Special Edition, vagyis egy speciális kiadás. Ezeknek általában az a lényege, hogy a Special Edition modelleket valameddig gyártják, valamennyi készül vele, nincs meghatározva, hogy mennyi, de nem túl nagy darabszám, hanem egyszer csak fogják magukat és eltűnnek a kínálatból. Úgyhogy rögtön megpróbálunk ráélesíteni. Oké, most sikerült. Tehát ezek előbb-utóbb eltűnnek a kínálatból a Special Edition modellek, és ugye van neki egy sorszáma, VR 320 méter, vagyis 320 méter vízállóság, az Edox mint gyártó, a Swiss Made felirat is rajta van, amit azért valljuk be, hogy jó látni egy órán. És itt nem elsősorban azért jó látni egy órán, mert tudjuk, hogy akkor az drága volt, hanem azért jó látni egy órán, mert tudjuk, hogy akkor az, ami tényleg Swiss Made felirattal van, aznak most már elég komoly feltételei vannak, és az azért a minőséget is valamennyire deklarálja. Úgyhogy zafírkristály az óraüveg természetesen, a toknak is van egy száma, és ez pedig maga a North Sea Divers logó. Szóval így néz ki hátulról az óra, így néz ki előről az óra, még egyszer. És akkor már csak egy dolgom maradt, na jó, kettő. Az egyik az, hogy felhúzzam és megnézzük, hogy szépen elkezd járni. Érdekes egyébként a japán órákhoz, Orientekhez, Orient Starokhoz, Seikókhoz képest mennyire más érzés a felhúzása. Azt vártam, hogy most már zárom vissza a koronazárat, de valójában nem, hanem valójában a felhúzás kezdődött csak el. Lényegesen erősebben kell húzni, mint bármelyik japán órát egyébként. Úgyhogy szépen visszazárjuk koronazárat. Koronazárat nagyon könnyen lehet visszazárni, nem kell erőltetni, hanem tényleg csak egy picit meg kell nyomni, szépen rá is kap a menetre, és pár fordítással be is lehet zárni. Tehát egy kifejezetten jó minőségű és kivitelű darab, azért az ilyen apróságokból lehet érezni azt, hogy ez egy komoly óra. És akkor nézzük még ezt az oldalát is, szintén szép. Egyetlen egy dolog maradt, nézzük meg, hogy áll kézem. Jövök rögtön. No, itt is vagyok. Két dolog, ami föltűnt. Az egyik az, hogy az óra a 43 mm-es átmérőjéhez és a 14 mm-es vastagságához képest egyáltalán nem tűnik se 43-nak, se 14-nek, tehát egy abszolút jól és kényelmesen hordható óra. Próbálom valahogy úgy tenni a kezemet, hogy látszódjon is. Oké, hogy egy picit még így a kamerán is mozgatunk. Szóval így néz ki kézen, abszolút egy minden nap hordható, tökéletes, látványos óra, leolvasható is ugye a két mutató miatt, bár fekete az egész, de a két mutatónak a világos festése miatt mégis jól leolvasható, és az a kis piros 1978 felirat az nagyon ütős rajta, tehát egy tényleg komoly megjelenésű, egy nagyon szimpatikus darab. Viszont, ami érdekes, hogy az én kis 18 cm körüli csuklómnál az utolsó lukban van úgy becsatolva az óra, hogy hát még azért éppen csak, hogy nem lötyög.
Szóval a szíjat azt inkább komolyabb embereknek tervezték, mint én, úgy látszik. Vagy az olajbányászoknak, azoknak a csuklója azért kicsit vastagabb szokott lenni. Úgyhogy így néz ki az óra. Abszolút, még egyszer azt kell mondjam, hogy svájci órák közül nagyon örülök neki, hogy az Edox-szal találkoztam először, mert kifejezetten szimpatikus, árérték arányban, így ránézésre teljesen rendben van. A szerkezetet nyilván én annyira nem ismerem, amennyit tudok róla, az igazából nagyjából megfelel a japán belépő kategóriás mechanikus kalibereknek. Használod, és tökéletesen fog működni nagyon sokáig, néha szervizelni kell, ahogy minden szerkezetet, és körülbelül ennyi, szóval nem kell tőle elvárni semmi extra dolgot, sem járástartalékban, sem pontosságban. Azt viszont elvárhatok tőle, hogy azért jó sokáig működni fog. Néha egy kis szerviz, és cserébe nem 1,5 millió az óra, csak 1500 euró. Úgyhogy szerintem ilyet ugyan nem mondhatok, de helyetekben lennék, én elkezdenék vakarózni, hogy akkor hol is lehetne egy ilyet beszerezni, mert tényleg nagyon, nagyon ott van a szerem. Biztosan lesznek még más Edox modellek is bemutatva, de örülök neki, hogy ez volt az első svájci óra, amit itt a Workmania bemutathattunk. Ha szeretnétek még a többit is, illetve a japán órákat is megnézni, akkor iratkozzatok fel a csatornára. Ugye nem kell mondani, hogy meg kell nyomni a kis harangot is, hogy minden videóról kapjatok értesítést, illetve keressétek meg a podpad.hu oldalon, ugye ez egy új podcastes oldal, ahol minőségi podcasteket lehet hallgatni, és itt a komoly minőségi podcastek között kapott helyet szintén megtiszteltetésképpen a Workmania podcastje is. Az a podcast az már egy olyan műsor, ami kifejezetten odakészült adásokban beszélek, félórás adásokban különböző témákról. Hallgassátok meg az eddigieket, nézzétek meg, hogy tetszette, és ha igen, akkor ott is gondolom, hogy föl tudtok iratkozni magára a podcastre, és nyugodtan, ha valami olyan témátok van, amiről ott szeretnétek hallani, ott azért elég nyitott a dolog, mert ott csak beszélni kell róla, tehát nem kell egy óra ahhoz, hogy be tudja mutatni, akkor nyugodtan írjátok meg, és mindent, amit tudok, megteszek. Köszönöm szépen, sziasztok! Ha tetszett a videó, ne felejts el feliratkozni most!